hogy Cindy, ez az ördögi elme szépen kitervelte. El sem fogod hinni. Jó, mint. De imádom. Megzavarni a vacsorást. Biztos, hogy nem szeretné. Jorge, attól, hogy koncentráljunk a következő versenyre, és ha ott szabotás jele mutatkozna, ígérem, hogy Nem én vagyok, mintha valamilyen láthatatlan légroham fújna vissza, vagy valami... valak, akivel valahat a Ed, hallasz engem? Enzo! Hullámozzuk! Gyerünk! Jól van. Hullámozva el! Még Jó, sosem éltem ennyire! Annyira közel voltál. A megmentésem miatt nem lettél élő legenda. De kaptam valami sokkal értékesebbet. Visszaadtad az álmom, hogy újra csapatban legyek. Nagyszerűek voltatok. Ez igazi verseny volt. Gyere már ide, öreg barátom. Magnuszt diszkvalifikáltuk. Így a trófea a második helyezethez kerül. És... Az eredmény... Egyszer tényleg el kell árulnod, hogy csinálod ezt. Köszönöm, Cindy. De van itt valaki, aki jobban megérdemli ezt a trófeát. Egy undoksággal és önzéssel teli világban. Az igazi hősök ismérve a csapatszellem, a bátorság és az önfeláldozás, ahogy kiállnak azért, ami helyes. A leányod kifogástalan pilóta őr. Várjunk, te tudtad? Felismerek egy rakétarámpás pörgettyűugrást, hogyha látok egyet.